Meghosszabbítják a diplomamentő programot. A februári képzésekre ugyanis tavaly év végéig lehetett jelentkezni, ám annyira megnőtt az érdeklődők száma, hogy január 12-től, vagyis tegnaptól újra lehet jelentkezni ezekre a képzésekre. Üdvözlöm a stúdióban Pákozdi Szabolcsot, az Országos Foglalkoztatási Közhasznú Nonprofit Kft. Ügyvezető igazgatóját. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Egy év tapasztalata van már az önök háta mögött. Mit tud elmondani ennek az egy évnek az értékelésével kapcsolatban? Azt lehet mondani, hogy folyamatosan nagy volt az érdeklődés, 5400 fő az, aki közvetlenül bennül már az iskolapadban december 31-ig. Egyértelműen az angol nyelvnek a dominanciája, hiszen 82% így van, és ami problémát észleltünk, hogy körülbelül minden második jelentkező felel meg a szintfelmérőkön, tehát azzal az alapszintű nyelvtudással nem rendelkeznek nagyon sokan, ami elvárás volt a programba kerülés miatt. Ja, tehát, hogy a programba bejutáshoz sincsenek meg az alapjaik, nem hogy ahhoz, hogy ebből nyelvvizsgát tegyenek. Így van. És ez hány embert érint? Hát azt láttuk, hogy 11 000 fő, aki a szintfelmérőkön részt vett, és minden második nem felelt meg, tehát olyan 6000 fő. Emiatt volt az, hogy hosszabb óraszámú képzéseket indítunk márciustól, mondjuk 300. Ez nagyon nagy arányszám. Ön hogyan értékeli? Miért van az, hogy 50% a diákoknak, akik bekerültek ebbe a képzésbe, még az alapokkal sem rendelkeznek egy angol nyelvből? Igen, ezt nekünk is csalódást okozott ez, hiszen abból indultunk ki, hogy középiskolában és a felsőoktatásban is már tanulták ezt a nyelvet. Hát azt gondolom, hogy itt voltak a problémák, nem megfelelő szinten tanultak. Egy picit még idézzünk itt el ennél a kérdésnél. Ez azt jelenti, hogy a magyar diákok nyelvképességei kevésbé jók, mint mondjuk európai társakéi, vagy pedig a tanítás, a képzés színvonala nem megfelelő? Én azt gondolom, a képességekkel nincsen probléma, vagy a képzés színvonalával van probléma, vagy talán a társadalmi értékítéletben a nyelvtanulás még nincsen azon a szinten, mint mondjuk, hogy matematikát vagy történelmet kell tanulni a középiskolában. Azt gondolom, itt egy társadalmi felfogásnak is kell erősödni, hogy ugyanolyan fontos, hogy nyelvet tanulja, mint a történelmet. A szavait alátámasztandó jövőre akkor a képzés egy picit megváltoztatják. Hogyan? A képzéseknél egy hosszabb óraszámú képzéseket indítunk, márciustól ezek a 360 órásak. Feltételezzük azt a képen, hogy lemaradt most a szintfelmérőről, mert nem rendelkezett alapszintű nyelvtudással, az is be tud kapcsolódni a programba, de továbbra sem nulla szintről indulunk, mert azt gondolom, hogy elvárás az, hogy aki már tanult a középiskolában, felsőoktatásban, az azért valamilyen nyelvi ismerettel már rendelkezzen. Hát igen, ez lenne az alap, amit feltételezünk, de hát ezek szerint át kellett alakítaniuk ezt a hozzáállásukat vagy felfogásukat is. A tekintetben változik-e valamit a képzés, hogy mondjuk alacsonyabb létszámú csoportokat indítanak, hogy jobban oda tudjanak figyelni egy diákra, és jobban ki lehessen használni ezt a 360 órát, mert egy 15 fős csoportban kötve hiszem, hogy meg lehet úgy tanulni angolul, mint egy 6 fős csoportban. Hát a csoport létszámunk az 6 és 12 fő között van, általában ilyen 8 fős csoportok indulnak, én azt gondolom teljesen ideális. Ez ideális, igen. Tehát ezen nem változtatnak, ezen nem kell. Van-e még valami, amit át kellett gondolniuk? Hát a képzéseknek a befejezését, hiszen egy évvel azért hosszabbítottuk meg a márciusi képzéseket, hogy legyen ideje a résztvevőknek arra, hogy ha nem sikerül a nyelvvizsga, akár többször is megkíséreljék. Harmadrészt azt láttuk, hogy 82 településen indítottuk a képzéseket az országban, szinte minden kisvárosban indult a megyében. Azt láttuk, hogy nagyon sok kisebb településen megvan a csoportlétszám, elindultak, itt új csoportokat nem kívánunk indítani, tehát a megyeszékhelyekre, illetve a nagyobb városokba próbáljuk tovább összpontosítani a képzéseket. Ugye 50 000 diákról van szó, akik azért nem kapják meg, tehát az államvizsgájuk megvan, a diplomát azért nem kapják meg, mert nem rendelkeznek nyelvvizsgával. Igen. Ezek közül azt mondja, hogy 5400-an jelentkeztek egyelőre a diplomamentő programba. Itt pontosítanék, tehát 50 000-en vannak, 35 000-en regisztrálták magukat a programra, és 5500 fő az, aki konkrétan bennül az iskolapadban. Miért csak annyi? Én azt gondolom, nagyon sokan kivártak, ugye augusztus végén indítottuk az első képzéseket szeptemberben, gyakorlatilag a szeptemberi hónapban nagyon sokan kivártak, mert nem tudták, hogy a gyermekek hogyan járnak iskolába, és így tovább, illetve nagyon sokan maguk készültek fel erre a szintfelmérőre, és ez lehetett az oka alapvetően.
Most akkor ezt a létszám növekedést, hogyan értékeli? Tehát ugye most 8000 valamennyit említett, akik idén, de december 31-ig leadták a jelentkezésüket, és idén megkezdik a diplomamentő programban a nyelvvizsgátra való felkészülést. Én azt gondolom, hogy folyamatos érdeklődés miatt az a 10-12 ezer fő be fog kerülni a programba, akit terveztünk, illetve azt szeretném kiemelni, hogy azok, akik idén államvizsgáznak és nem tudják átvenni a diplomájukat, ők is be tudnak kapcsolódni ebbe a programba, tehát folyamatos indítással tervezzük a programot. Tehát akkor ez nem egy olyan határidő volt a december 31, ami kőbe volt vésve, hanem ehhez még lehet mindig csatlakozni, hogy ebben az évben sikeres nyelvvizsgát tudjanak tenni. Így van, tehát a programokra be tud csatlakozni az, aki már regisztrálta magát, vagy aki újként regisztrálja magát. Köszönjük szépen az információkat. Én is köszönöm.